Az NB2-ben megszerzett bronzéremmel fennállása legjobb eredményét érte el a kisvárdai futballcsapat, igaz, az együttesnek az utolsó fordulóig esélye volt az élvonalba kerülésre. A klubvezetés és a szurkolók nem élték meg tragédiaként azt, hogy a másodosztályban marad a Kisvárda, mivel még nem készült el az új stadion, így az NB1-ben alvéletbe kényszerült volna a csapat. Révész Attila szerint, aki a szakmai munka irányítása helyett a jövőben a klub vezetésére koncentrál majd, elégedettek lehetnek azzal, hogy a 2016-os negyedik helyhez képest előrébb léptek a tabellán. Igaz fejjel már egyértelműen mondhatom, hogy nagyon jó szezon van mögöttünk. Talán egy picit több is kijött eredmény tekintetében, mint ami a csapatban benne van. Habár menet közben nagyon jól összeállt a társaság, és a hazai pályán elért 9 győzelem azt mutatja, hogy valamit azért otthon ellentétben az őszi szezonnal jól csináltunk. Viszont az idegenbeli szereplésünk az korán sem volt olyan jó, talán azért, mert más stílus váltottunk, illetve idegenben is többször domináltunk, ennek ellenére nem sikerült a mérkőzéseket a magunk javára fordítani. Viszont ha figyelembe veszük azt, hogy több olyan együttes volt mögöttünk, amelyek határozottabban kijelentették, és talán reálisabban is, ott, ha nézzük, akkor talán ott kellett volna lenni az élmezőnyben, akkor, hogy őket megelőztük, azt mondom, hogy ez büszkeséggel tölthet el minket. Jelen állás szerint 9 játékos távozik Kisvárdáról. Macsa Patrik és Talabér Attila kölcsönszerződése lejár, Iváncsis Alex, Mincér Tibor, Erős Gábor, Horváth Adrián, Fodor András, Szabó Péter és Rajci Péter pedig különböző okok miatt már nem fér bele a szakmai stáb elképzeléseibe. Érkezési oldalon egyelőre a szolnoki kapus Molnár Tamás neve említhető. Meghatározó játékos nem engedtünk el, a stabilitásunk megmarad, de ugye nagyon fontos tényező, hogy változik a fiatal szabály. Tavaly 96-os labdarúgónak kellett a pályán szerepelnie kettőnek, most kettő fiatalnak, viszont 97-esnek és 98-osnak. Ami azt jelenti, hogy legalább 6-7 fiatal játékos kell a keretbe igazolnunk, úgyhogy akik távoztak, azok helyére most fiatalokat keresünk, hogy honnan, azt még nem tudom. Bízom benne, hogy a Munkácsi Akadémiánkról már több játékos be fogunk tudni hozni, mint ahogy legutóbb is a három kinti, a Helyi Aráskó és a Toma Gyuri már onnan jött és erősítette a keretünket. A Kisvárda június 22-én kezdi el a felkészülést az új vezetőedző Kondás Elemér irányításával.